Valószínűleg csak a szerencsének volt köszönhető, hogy nem követelt emberéletet az őszi Újpest-Fradi mérkőzésen történt nézőtéri rendbontás. A Megyeri úti stadion és környéke akkor szinte polgárháborús állapotokhoz volt hasonlítható. Bár az Üllői úti mérkőzés előtt mindkét tábor kemény magja ígéretet tett arra, hogy ezúttal rend lesz, mégis gyanítható volt, hogy a szurkolócsoportok közötti összecsapás ezúttal sem marad el. A sejtés beigazolódott. Az újpesti szurkolók délután 2-kor indultak el rendőri kísérettel metrón a Megyeri útról az Üllői útra, ahol a ferencvárosi szurkolók már várták őket. Együtt néztük a megdöbbentő képeket Rézsi Mihály úrral, a BRFK szóvivőjével. Gondolom nem, jó estét kívánok, gondolom, hogy nem ismeretlenek ezek a képsorok, már látta őket nyilván nagyon sokszor. Hát nagyon furcsán ítélik meg az emberek ezt a tegnapi történést, ugye a napilapok hasábjain is egyfajta vélemény. Én azt gondolom, hogy nem szubjektív a kamera, az egy objektív, hiszen azért volt neki az elején az a része. És amit itt lehetett látni, egy nagyon komoly provokáció a szurkolók oldalán, amelyet a rendőrök azt gondolom, hogy ameddig lehetett tűrtek, tartottak, a feladatuk az volt,